Sziasztok! 2,5 évesek leszünk, úgyhogy arra gondoltam, hogy leporolom a legnépszerűbb videónkat, és folytatom a meglepő dolgok bemutatását. Nagyon sok dolog máshogy működik, mint ahogy megszokhattuk. Jó pár dologra ti is felfigyeltetek a videóinkban, és rákérdeztetek ezekre, válaszolok rájuk. Úgyhogy jöjjön újabb 10+1 amerikai dolog, ami meglephet bennünket. Szöveg a közúti táblákon. Európai szemmel nézve fura, hogy az Egyesült Államokban nem csak jelekkel, hanem szöveges üzenettel is utasítást adnak, információkkal látnak el. Lehet azzal magyarázni, hogy buták az amerikaiak, ezért kell kiírni nekik mindent? Állítólag sok tanulmányt és kísérletet végeztek a közlekedési szakértők, és arra jutottak, hogy ha a figyelmeztető jelekhez, főleg a kevésbé ismert piktogramokhoz szöveget is adnak, az javítja a megértést, és éppen ezért gyorsabban is tudnak reagálni. Nem tűnik túl logikusnak, de lehet igazuk van. A szöveg igazából csak azokat zavarhatja, akik nem beszélnek angolul, nem értik elég jól ezt a nyelvet. Az amerikaiak pedig ugye nem tartoznak ide. Igazi táblaerdő van az utcákban, szinte 5 méterenként figyelmeztetnek valamire. A táblakészítők tehát biztosra akartak menni. Ha valakinek esetleg elsőre nem ugrik be, hogy egy jel mit jelent, a félreértés növelheti a baleset lehetőségét. Így inkább azzal is segítenek, hogy elolvashatod a figyelmeztetést, utasítást. Amerikában ünneplik a névnapokat? Sok európai országban, így Magyarországon is ünneplik a névnapot, az Egyesült Államokban viszont ennek nincs hagyománya. Ha szóba kerül, az amerikaiak nagyon rá tudnak csodálkozni, nem értik, hogy miért kell ünnepelni a nevünket. Erre nyugodtan vissza lehet válaszolni mondjuk azt, hogy ők meg egy mormotát köszöntenek, aki állítólag megjósolja, hogy mikor lesz vége a télnek. Az anyák és apák napja után külön szülők napját is tartanak, ünneplik a barátságot és a főnöküket is, akkor is, hogyha utálják. És az milyen fura, hogy itt nem május 1-én, hanem szeptember első hétfőjén van a munkaünnepe. De maradjunk a neveknél. Minden évben közzéteszik a legnépszerűbb babanevek listáját. Tavaly a legtöbb kislány az Olivia, Emma vagy az Amelia nevet kapta, a 3 legnépszerűbb fiúnév pedig a Liam, a Noah és az Oliver volt. Miért nincs az autók elején rendszámtábla? Floridában csak a kocsi hátulján kötelező a rendszám, meg még 18 másik államban. A tábla az általában ilyen narancsos, mint amit itt az előttem haladó autón láttok. De lehet ettől eltérő személyre szabott is. Több mint 100 speciális rendszám közül lehet választani, amikre regisztráláskor évente pár dollár pluszt számolnak fel. Ez a pénz viszont annak megy, akit támogatni szeretnénk vele. Állatmentőknek, iskoláknak, kórházaknak, környezetvédőknek. Számos jó ügy mellé állhatunk, akár a kedvenc helyi sportcsapatunkat is támogathatjuk. Így van, akinek egy sportcsapat logója látható a rendszámján, de találkozhatsz teknősössel, delfinessel, szörfössel is. Közelebb megyek, így látjátok, hogy neki például szörfös van előttem. A veteránok igényelhetnek maguknak külön veteránjelzésűt. Előttem egy veteránjelzésű rendszám, és ki is van rakva az amerikai zászló az autóra. Egyedi táblát egyébként ajándékba is lehet venni másnak, mondjuk valakinek a születésnapjára. Egy dolgot nem engednek, a trágár szöveget. A speciális rendszámoknak köszönhetően minden évben több mint 30 millió dollárnyi támogatás jut el a választott szervezetekhez. Az egészséges kóla. Ki gondolta volna, hogy a Coca-Cola nem csak kólákat gyárt? 2015 óta tejet is. Ezt a márkát szerezte meg, előbb csak kisebbségi tulajdonos volt, aztán teljesen bekebelezte. 5 féle tejet gyártanak, a különböző zsírtartalmúak mellett van már epres és csokis tejük is. A termékeiket pedig már Kanadában és Kínában is forgalmazzák. De ha már említődött a Coca-Cola, a legújabb ízű kólája a Csillagfény Fantázia nevet kapta, olyan misztikus, mint maga a kozmosz. A hagyományos kólaízhez kevertek egy kis gyümölcsös vaníliás aromát, ettől lett állítólag májvacukor, vattacukor ízű ez az újfajta űrkóla. Ez szörnyű. A következő nagy dobásuk még misztikusabb lesz, mert az a szintén megfoghatatlan Pixel nevet kapta. Hamarosan az is kiderül, hogy milyen íze lehet egy pixelnek. Számolás az ujjon. Nekem az a természetes, hogy ha 2-t akarok mutatni, akkor azt így mutatom.
Egy amerikai ezt nem tudná értelmezni, sőt arra gondolna, hogy azt akarom mondani neki, hogy egy vesztes. Itt ugyanis máshogy mutatják a kettőt. Az L, mint loser, vesztes, azt így mutatjuk, és a kettőt pedig így. Az angol nyelvű országokban általában a mutató ujjal mutatod az első számjegyet, és a hüvelykujjal fejezed be a számolást. Tehát 1, 2, 3, 4, és utána 5. van olyan ország, ahol az 5-öt így mutatod. Amúgy meg vigyázzunk az ujjas mutogatással, kézi gesztusokkal, mert bajba is kerülhetünk miatta. A korábban használt oké jelzés ma már a gyűlölet jelképének számít. Ezzel itt ünnepelheted a kedvenc metálbandádat, de egyes európai országokban azt üzened vele másnak, hogy megcsalták, felszarvazták. Szóval csak óvatosan a kézjelekkel. Amerikában újra kellett csináltatnod a jogsidat? 3 hónapig vezettem a külföldi jogosítványommal, utána meg kellett szereznem az új választott lakhelyem szerinti állam vezetői engedélyét. Az elméleti vizsgára készülhetsz online program vagy egy kis füzet segítségével, majd a legközelebbi úgynevezett DMV irodában, nevezzük okmányirodának, leülsz egy számítógéphez és kapsz 50 kérdést. Ha 40-re helyesen válaszolsz, megvan az elméleti vizsga. Ezt egyébként Floridában angolul, spanyolul vagy haiti kreol nyelven teheted le. Ha nem sikerül, lehet újra próbálkozni. Ott szemben van, ahová az emberek mennek, az egyik ilyen vizsgáztatóhely. Nézzétek meg, milyen sokan érkeznek, kint áll a sor vége, rengetegen jönnek vizsgázni, vagy jogosítványt megújítatni. Itt mellette autóbiztosítást lehet kötni, rendszámot intézni. Amikor átmentél az elméleti vizsgán, rögtön pattanhatsz be a saját, jól megszokott autódba, és azzal csinálhatod végig a gyakorlati vizsgát. A vizsgabiztos melléd ül, és az iroda körül kell 1-2 kört tenni a forgalomban. Parkolás, tolatás, Y megfordulás, követni kell az utasításait. Ha átmentél, kapod az amerikai jogosítványodat. A legfontosabb szabályok között van az iskolabuszos, hogyha most az, amelyik itt előttem halad, megállna, elkezdene villogni, a stop táblája kijönne, és egyébként még egy figyelmeztető kar is, akkor kötelező lenne megállni, mert ugye olyankor gyerekek szállnak le a buszról, vagy gyerekek szállnak fel rá. Minden sávban meg kell állni. Ezen nagyon könnyű elbukni a vizsgán. Hogyha nincs autó és gyalogos, akkor piros lámpánál tudok jobbra fordulni. Ez a tábla például az iskolai övezetre figyelmeztet, és amikor villog, akkor kötelező betartani a kiírt sebességet, lépésben kell haladni. Mivel innentől kezdve ezzel a fényképes okirattal fogod igazolni magad a legtöbb helyen, vagyis ez lesz a lakcímkártyád és személyid is egyben, sőt, belföldi repülős utaknál használhatod útlevél helyett is, ezért a kiállításához vinned kell magaddal néhány dolgot. Egy okmányt, amivel igazolod magad, például útlevél, a lakcímed igazolásához bérleti vagy adásvételi szerződést, egy a nevedre érkező számlát, illetve az itteni társadalombiztosítási kártyádat. Meg kell mondanod a magasságodat, testsúlyodat, majd ellenőrzik a látásélességet, és végül nyilatkoznod kell, hogy részt veszel-e a donor programban, amennyiben baleset áldozatául esnél. Utána készül egy fotó, és nyomják a kezedbe a jogsidat, ami tehát a személyid és a lakcímkártyád is egyben, belföldi repülős utazásnál pedig útlevél helyett is használhatod. Hétkezdés. Nálatok melyik a hét első napja? A hétfő, nem? Akkor kell menni munkába vagy iskolába. Az amerikai naptárakban a vasárnap a hét első napja, ahogy az Ószövetségben is. Vallási rivalizálás persze van, mert az új szövetségben már a hétfőt említik, és amúgy is más gondolnak erről a muzulmánok vagy az izraeliták. Az biztos, hogy én magyarként mindig a hétfővel indítottam a hetet, hiszen az a hét feje, a hét kezdete. Hétfőn kezdem a hetet, vasárnap leheverek. A vasárnap, az egykori vásárnap, tehát a hét utolsó napja. Aztán az Egyesült Államokban szembesültem azzal, hogy itt a vasárnappal kezdődik a hét. A dátumozás is máshogy van, hiszen itt elő van a hónap, utána a nap, és végül az év. Ez az egyik. Tehát egy szerda, április, és a nap. És tudjátok, az Egyesült Államokban, mivel hatalmas, több időzóna is van,
Amikor New Yorkban reggel 9 óra van, Los Angelesben még csak reggel 6. Amikor Las Vegasban reggel 6 óra van, Bostonban már reggel 9. Az időt pedig délelőtt és délután is 12 óráig számolják, tehát nem 24 órás a felosztás. Nem azt mondjuk, hogy találkozunk 16 órakor, hanem 4 p.m., vagyis délután 4-kor. Milyen gyakran kapnak fizetést az amerikaiak? Próbálok nem belebonyolódni, de mondjuk aki bérszámfejtő és nálam jobban tudja, az nyugodtan javítson ki. Szóval van heti, 2 heti, fél havi, ez egy picit különbözik a 2 hetitől, illetve havi fizetés. Utóbbi a legkevésbé elterjedt forma. Nézzük részletesebben. A legtöbben 2 hetente kapnak fizetést az Egyesült Államokban, az amerikai cégek 43%-a így fizet az alkalmazottainak. Ez tehát a leggyakoribb, és 26 fizetést jelent évente. Mégpedig azért, mert van 2 hónap, amikor nem 2, hanem 3 fizetési csekknek örülhetnek a dolgozók. Lényegében ebben különbözik a félhavi kifizetéstől, hiszen annál évente 24 fizetés érkezik. A különbség egyébként a 2 között még a fizetés napjában mutatkozik meg. 2 hetinél mindig ugyanazon a napon érkezik a bér, például minden második héten, pénteken. Van a harmadik változat, szintén nagyon gyakori kifizetési forma, a heti fizetés. Ilyen a magánvállalkozások 33%-ánál van. És a végére hagytam a havi fizetést, mert ugyan létezik, de jóval ritkább. A fizetési kivonatot, a bérkimutatást papíron vagy elektronikusan kapod meg, ezen láthatod, hogy mennyit dolgoztál, az adókat és minden egyéb levonást, illetve a fizetés végső nettó összegét is. Ezt a kimutatást sok esetben lehet használni bérigazolásként is, például ingatlanbérléskor. Tanulnak még kézírást az amerikai gyerekek? A legtöbb államban az amerikai iskolásoknak nem kötelező megtanulniuk a hagyományos folyóírást. A diákok órákon sokszor csak számítógépet tanuló programokat használnak, hamarabb megismerkednek a 10 ujjas gépelés rejtelmeivel, mint a szépírással, kézírással, pláne a betűk összekapcsolásával. Ha füzetbe írnak, akkor többnyire nyomtatott betűket használnak. Ez könnyebben olvasható. Most megint lehet jönni azzal, hogy buták az amerikaiak, de itt említeném meg, hogy több európai országban szintén megszüntették a folyóírás oktatását. Ez megint nem egy amerikai sajátosság, és itt van, ahol még tanítják. Harmadik osztályban tanultam a kézírás, de az utolsó hét volt, mielőtt jött a nyári szünet. És nem volt már mit csinálni, és akkor a tanár tanította nektek. Össze kellett kapcsolni a betűket? Igen, olyan volt. Tehát egy kalligrafikus kézírás? Amúgy mindig nyomtatott betűkkel írtok? Igen, amúgy igen. De miért? Könnyebb. Könnyebb elolvasni? Elolvasni meg írni is könnyebb. Tehát az az elterjedt, hogy betűket tudni kell írni, csak kunkorokat nem. De ha van kedve a gyereknek, akkor megtanulja azt is, mert mondjuk tetszik neki a kalligráfia. Hogyan kell fizetni az autópálya használatért? Floridában több mint 1100 kilométernyi fizetős út van, több mint bármely más államban. A mi városunknál 3 autópálya megy, ebből 2 fizetős, van tehát ingyenesen használható is, ami egyébként északon a kanadai határig húzódik, 6 államon keresztül lehet haladni rajta, délen pedig Miaminál van a vége. Összesen majdnem 3000 kilométer hosszú. Ha valamelyik fizetősre hajtok fel, itt van hozzá a szélvédőn ez a csipes SunPass matrica. Van elektronikus dobozos változat is. Használatarányos a rendszer. Kamera villam, és automatikusan vonják le a számlámról a centeket, dollárokat. Ez a fizetős autópálya, amin haladok, de 10 perc lenne átmenni a vele párhuzamosan futó ingyenesre. Ott viszont most például azt írja a GPS, hogy 7 perccel lassabb lenne a haladás. És itt az első rendőr, akit látok. Ha valaki nagyon sietne, egyes autópályákon vannak drágább gyorssávok, általában a 2 belső, mondjuk a 6 sávból. Besorolhatsz oda, és magasabb díjért hajthatsz azokon. Senki ne lepődjön meg azon, ha jobbról előzik. Ez itt elég gyakran előfordul. Általában össze-vissza cikáznak, indexet nem nagyon használnak. A rendőr ezekért nem büntet. Csak akkor állít félre, ha valami kirívó szabálytalanságot követsz el. Ennek számít például, ha túl lassan haladsz. A maximum sebességgel megyek, de látjátok, mindenki hagy le. És hiába fizetős, dugók itt is kialakulnak.
Zéró tolerancia nincs Floridában, illetve az csak a 21 év alatti sofőrökre vonatkozik. És akkor a méretkülönbségek, ez nem egy autópálya, hanem egy városon átvezető út. 8 sáv, jobbra-balra üzletek. Szoktátok kérdezni, hogy na de hol vannak az emberek? Hát itt az üzletsoroknál, a bevásárlóövezeteknél, a lakóparkoknál, lakóövezeteknél nem kell, hogy tömeg legyen. És ha már autópálya, ma tankoltam, úgyhogy látjátok a friss árat, 4,40. 1 gallon, vagyis 3,8 liter. És ugye itt máshogy van az oktánszám, a 93-as az mondjuk a 98-asnak felel meg Európában. Ha ingatlant veszek, meddig maradhatok kint? Ha van pénzed és itt szeretnéd befektetni, azt bármikor megteheted külföldiként. Akár hitelből is, bár lényegesen egyszerűbb és gyorsabb készpénzzel vásárolni. A házvásárlás viszont nem jár bevándorlási előnyökkel. Ha megvan az ingatlan, továbbra is csak 90 napig lehet legálisan tartózkodni az Egyesült Államokban, épp úgy, mint turistaként. Tehát az ingatlanvásárlás mellé nem jár automatikusan sem vízum, sem zöld kártya, pláne nem állampolgárság. Ha ezeket ilyen egyszerűen egy kis befektetéssel lehetne megszerezni, nagyon sok jómódú ember választaná ezt az utat. Aki szeretné befektetni a pénzét akár egy ilyen lakóparkban is, megteheti ezt, vásárolhat magának ingatlant és jöhet ide nyaralni. Az üzleti befektetés, a befektetés kereskedelmi ingatlanba, az már egy teljesen más történet. Ha kedvelitek ezt a sorozatot, akkor folytathatjuk, küldjétek el, hogy kintről nézve mi az, ami furcsa, mi az, amit érdekesnek találtok, és akkor próbálok válaszolni rájuk. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!